A dohányzás öl. A dohányfüst károsítja a környezetében élők egészségét. Egyebek mellett ez a felirat áll a cigarettás dobozokon. Ez azonban mégsem riasztja el az embereket a dohányzástól. Szerbia lakosságának 34,8%-a dohányzik, vagyis körülbelül 2,5 millió ember. Szerbiában eddig az épületeken belül csak kijelölt helyeken lehetett dohányozni. A köztársasági dohányzás megelőzési bizottság azonban további szigorításokat kezdeményez. Azt indítványozták, hogy tiltsák meg a dohányzást egyebek mellett a munkahelyeken, a közterületeken és a tömegközlekedési eszközökön is. Bez ikakvih izuzetaka i bez posebnih prostorija. To se znači odnosi na sve ugostiteljske objekte koji su dosad bili izuzeti. Az országban évente 5500 embernél fedeznek fel tüdőrákot, és átlagban 5000-en halnak meg a rák valamelyik fajtájától. A teljes dohányzási tilalomtól jelentős változást várnak. U suštini taj zakon štiti nepušače pre svega. Međutim, pored toga on ima pozitivne efekte, tako da u prosjeku se smatra da jedno 6% pušača ostavi duvan, a neki koji nisu ostavili duvan ipak smanje broj popušenih cigareta. Mi imamo savjetovalište za odvikavanje od pušenja, lekari su obučeni da pomognu pacijentima. 2013-as felmérések alapján a 18 évnél idősebbek 35%-a dohányzik Szerbiában. Zorán Mihajlović, az egészségügyi miniszter segédje szerint 1,1 milliárd ember dohányzik a világon, ebből évente 6 millióan halnak meg tüdőrákban. Ez a leggyakoribb rákfajta a férfiaknál és a második leggyakoribb a nőknél. A dohányzás elleni országos nap jelmondata: minden cigaretta zavar.